Üdvözletünk! Korábban már többször hangoztattam, hogy imádtam a Test Drive Unlimited játékokat, amiben szinte teljesen eltűnt a versenyjátékok és az MMO-k közötti határvonal. Persze nem voltak hibátlanok, de én még a mai napig elő-előveszem őket, hogy egy jó csapassak a többiekkel együtt, vagy épp egymás ellen. Nos, a két részt megélt Test Drive Unlimited-et heggesztő Eden Games azóta már eltűnt a porondról, de a fejlesztők egy részen nem adta fel, és a Ubisoftnál találtak maguknak új helyet, célokat és lehetőségeket. Semmi más nem akartak, csak létrehozni a valaha készült, legmonumentálisabb versenyjátékot, amit The Crew-nak neveztek el. A játék valóban rászolgál a monumentális jelzőre, hiszen egész Amerikát bejárhatjuk, igaz, nem valódi léptékben, de ez még így is elképesztő, főleg, hogy az egyes városok mind felismerhetőek. A több ezer kilométernyi út mellett azonban nem áll kordon, így bármikor bevágódhatunk a málnásba, hogy aztán offroaddal csapassuk neki orvérzésig. Szinte hihetetlen, hogy a srácok mit alkottak bejárható helyszín címszó alatt, és mindenképpen ez a játék legnagyobb erőssége. Bár a The Crew inkább az online részlegre terel minket, azért kapunk egy valószínűleg klissékkel teli sztorit is, ahol bosszú, beépülés, csalás és árulás szegélyezi majd a már ezerszer látott történetet. Nem ígérkezik nagy durranásnak, de remélhetőleg szódával azért elmegy majd, többet meg amúgy sem várunk egy mai autós címtől. A helyszín nagyságához hasonlóan verdákból is akad szép számmal, ráadásul mindegyik tuningolható, sőt, kell is, mivel egyes csomagok nélkül versenyekre sem mehetünk. Utóbbiakból lesz egy rahedli, sőt különféle kihívásokat is teljesíthetünk, ha meguntuk a csoportos száguldozást. Kicsit úgy kell ezt elképzelni, mint anno a Driver San Francisco esetében, csak sokkal nagyobb területen. A vezetési modell a béta alapján egyébként rendben van, a járgányoknak van húzása rendesen, ráadásul könnyedén szokható az irányítás, ami egyébként nem egyetlen sémára fog épülni, azaz egy izomautót sokkal nehezebb lesz a kanyargós úton tartani, mint mondjuk egy leültetett Hondát. Szintén kiemelendő még, hogy mindegyik kocsi esetében teljesen egyedi belső nézetet kapunk, ami sokat ad hozzá az élményhez, ráadásul még használhatónak is tűnik, ami külön pluszpont a készítők bizonyítványába. Mit is mondhatnék végszóként? Az idei év az autós játékok kedvelői számára tuti kánaán lesz, a The Crew pedig könnyedén felállhat majd a dobogóra. Ha a Project Cars-os szimuláció neked már sok, és imádod, ha egy játékban elengedik a kormányod, akkor a The Crew neked készül, és garantáltan nem fogsz csalódni. A béta alapján legalábbis erre következtethetünk. Most már csak azt a fránya megjelenési dátumot kell kivárni. Se baj, addig is pörgetem még kicsit a Test Drive-ot. Ha megtetszett a játék, megvásárolnád és előrendelnéd, akkor azt tedd a Game TV-n keresztül a videó leírásában található linken, és ezzel is támogass csapatunkat, hogy 2015-ben is készíthessünk nektek videókat. Köszönjük a figyelmeteket, sziasztok!